Kedves nézőink, mai vendégünk Stenzer Béla, a Pécsi Nemzeti Színház sok-sok díjas színművésze, legutóbb a Bobi Hilda életműdíjat vehette át, születésnapját megelőzően egy-két nappal, május 10-én van a születésnapja, a 70. és előtte egy pár nappal adták át a díjat. Nagyon nagy szeretettel köszöntelek, Béla, a Tudásközpontban, Pécset. Köszönöm ezt a szépen. Díjat még 2001-ben a MASZK Országos Színész Egyesület közösen alapította a Nemzeti Kulturális Örökség Minisztériumával, és azok a művészek kaphatják meg, hogy ez egy erkölcsi megbecsülést és társadalmi rangra való helyezést jelent, tehát hogy jobban elfogadott legyen, jobban megbecsült legyen ez a fajta művészet a színészek számára. És a díjazottak a beérkező javaslatokból kapják meg a MASZK által ezt a fajta elismerést. Tehát egy művész kaphatja meg, és te voltál 2022-ben ez a művész. Úgyhogy nagyon nagyot gratulálunk ezzel kapcsolatban. Gobi Hildát te ismerted egyébként személyesen? Nem találkoztam vele. De a darabjait gondolom bőségesen. Hát láttam, de televízióban láttam csak, tehát élő színházi előadásban nem láttam. Neked ez mekkora elismerés? Mennyire tölt el jó érzéssel egy ilyen díj? Hát nézd, minden díj jó érzéssel tölt el. Tehát én az összes díjamnak nagyon tudtam örülni, főleg ami mondjuk a közönség díj, amit kétszer kaptam meg a színházban, tehát hogy a közönség szavazott rám, vagy fogadott el. Ez a díj pedig a szakma adja, tehát nem egy ilyen állami díj, amit hát eléggé nem feltétlenül szakmai szempontok alapján ítéltetik oda, ezt kifejezetten a színházi szakma ítélte oda. Nekem annak legalábbis egy része jelesül a MASZK elnöksége. Úgyhogy, és ahogy ezt Hegedűs D. Géza mondta ott, hogy egyhangulag, ami hát nagyon-nagyon meglepett. Nagyon sokan megérdemelnék egyébként, és kár, hogy csak egy van belőle. Hát finoman kiválasztják, itt talán az értéke is nagyobb. Igen, én azt gondolom, hogy ez egy számomra egy rendkívül értékes díj és megtisztelő. Nagyon sok aspiráns volt a díjra, de mégis a MASZK Országos Színész Egyesület elnöksége, kiegészülve a minisztérium egyik képviselőivel, egyhangulag úgy döntött, hogy ebben az évben Stenzer Béla kapja meg a Bobi Hilda életműdíjat, és drága Béla, nagy örömmel, hogy én adhatom hát neked is. Isten éltesse, nagy szeretettel. Én úgy tudom, hogy te nagyon pici korodban már színpadra termettél, annak ellenére, hogy műszaki pályán kezdted a felnőtt korodat, épületgépész lettél, aztán később népművelő, de kiskorodban már jártál ilyen kis színjátszó körökben. Mire emlékszel vissza erre az időszakból? Hát nézd, tehát nyilván már óvodában elkezdtünk játszani, szerepjátékokkal nől a gyerek, ugye, tehát akár otthon is. Volt a drága szomszédnénimnek, a pót nagymamámnak volt egy unokaöccse Szigetváron, azzal operákat adtunk elő a faházban ilyen 6-7 éves koromban, de nagyon sokat jártunk színházba, a szüleimnek bérletük volt még az 50-es években, és hát akkor már úgy kacsingatta, meg nagyon-nagyon tetszett, és megfogott a színház. Igazándiból mindig nyaggattam apukámat, hogy beszéljen a igazgató bácsival, mondta, hogy ott áll a kapuba, hogy hát ki ez van. Az igazgató bácsi, beszélj vele, hogy szívesen játszadék ebbe a színházba, ilyen 4-5-6 éves voltam. Ez nagyon érdekes. És akkor megint mentünk, megint köszönt neki, és akkor mondom, milyen igaz. Ez a kapu igazgató bácsi volt, aki becsukta, meg kinyitotta a kaput kezdés előtt, meg az előadások után. De mindegy, de aztán végül is összejött ez a dolog elég hamar, mert én a zenei tagozatra jártam a gyakorlóiskolába, és a 61-62-es évadba, előző évadba is vittek egy 10 gyereket operába, ugye akkor indult az opera, és aztán a következő évadba pedig én is belekerültem ebbe a 8-10 fős társaságba, aki akkor a Parasztbecsület Bajadzókba voltunk gyerekek, tehát én már 62-ben fölléptem a Pécsi Nemzeti Színházban, mint gyerekszereplő. Aztán hosszú szünet következett, inkább a sport érdekelt, és hát igazán érettségim évébe indult meg az én életem, is ott dőlt el. Nagyszerűre meg magyar történelem tanárom volt Sződi Szilárd, aki meghívotta a színjátszó csoportba, hogy van itt neked egy jó szerep. Hát, persze, hát én mindent elvállaltam mindig. Tulajdonképpen szerencsés életem volt, tehát elém hozták a dolgokat, és
Úgyhogy mégis a műszaki pályára mentél először. Az nagyon racionális, nagyon precíz pálya, teljesen más, mint ez a szabad művész, szabad színészi pálya. Igen, hát egy sor dologban előnyöm volt ebből, a gondolkodásmódom más, mint egy humán értelmiséginek, tehát nyilván másképp ezért a szervezőkészségem talán általában jobb volt a népművelők körében, mint a humán érdeklődésűeké. Ennyi maradt meg a műszaki pályából. Nézd, én ezt elmondtam, én ugye kalandvágyó gyerek lévén, én hajógépész akartam lenni érettségű. Tehát mindig az a tárgy érdekelt a legjobban, ami a következő volt az általános iskolában, az utolsó volt a kémia. És akkor volt ez a vegyipari gépészeti technikum, aminek hál' Istennek most lesz egy emléktáblája, majd szeptemberben a közgyűlés elfogadta, hogy megemlékezzenek róla a Rókus utcában. És hát akkor oda jelentkeztem, mert ez kémia, vegyipari. Tehát kiderült, hogy a kémiához kevés köze van a vegyipari gépészetnek, mert inkább gépészeti dolog, de azt is szerettem, és akkor úgy belemélyedtem, leérettségiztem, és hajógépésznek jelentkeztem Odesszába, akkor volt még ilyen külföldi ösztöndíj pályázat, és hát elég jó lett a felvételim, de viszont azt én nem tudtam, meg senki nem. Én mindent egyedül intéztem akkor már, úgyhogy én hálókocsival mentem föl Pestre, akkor még működött, bementem a műegyetemre, megírtam az írásbeléket, elmentem az általam lefoglalt szállodai szobámba, a keleti mellé, másnap megcsináltam a szóbeli, de akkor derült ki, hogy oroszból is kell tesztet írni. Hát föl is voltam háborodva, hogy ezt nekem senki nem mondta, nem tudtam róla. Hát az orosz tudásom az a nullánál lett talán egy tizeddel jobb volt. Úgyhogy az én orosz tesztem lett a leggyengébb, a három azonos pontszámúak voltunk, és akkor hát így nem mentem Odesszába, hála Istennek. Átirányítottak Miskolcra azzal a felvételivel, a Nehézipari Műszaki Egyetemről egy évet jártam. De hát ott akkor már eldőlt az életem, mert a Sződi Szilárd barátom eligazított engem a lengyel palihoz, mert fél év vizsgákat letettem, mondom, hát valamit kéne csinálnom, Szilárd, tehát mi csináljak, hova menjek? Hát keresd meg a lengyel palit. Megkerestem, és magával sodort teljesen a... A Baranyi megyei Művelődési Intézetnél is dolgoztál, körülbelül egy olyan évtizedet, ha jól egy tudom. Egy szűk évtizedet. És előtte bölcsészkart végeztél, tehát már beindult ez a fajta humán, hát meg ugye a színjátszással kapcsolat, meg igen, volt a humán érdeklődésed. Igen, nagyon sok fesztivált szerveztem, tudod, tehát igazándiból a 74-ben kezdtem el ugye dolgozni a Városi Rendezvényirodában, a Kulturális Rendezvények Irodájában, egy remek társaság volt, Bagosi Lacival, akit egyébként már 70-ben megismertem a Hegyhát Fesztiválon Mágocson, amit ő szervezett, és vittük a mi középiskolás darabunkat. Aztán Csurgón meg a teljes magyar amatőrmozgalom élgárdájával összejöttem. Úgyhogy nagyon-nagyon szerettem ezt a dolgot, és hát egy sor fesztivált szerveztem, így mindjárt 75-ben az első országos gyerekszínjátszó fesztivált nyakamba került, amit hát egy szál magamba kellett ugye megoldani, mert a kollégáim éppen elutaztak valóval Lengyelországba, ami hát egy elég komoly fesztivál volt, hiszen 1500 gyerek volt, 32 csoport, ennek a programját összeszerkeszteni, szállást, étkezést, mindent lebonyolítani, tehát nem egyszerű. De dolgoztam még az utolsó magyar játékfilm szemlébe is, ilyen Samesként, bábfesztiválokban, Diaporáma fesztiválban, az ifjúsági házban is dolgoztam. Mindent kipróbáltál, minden jó értelemben éve minden erő voltál, ami ugye épített egyre jobban a személyiségedet. A 90-es évek elején, a 90-ben te akkor kerültél a Pécsi Nemzeti Színházhoz, és úgy tudom, hogy te mindig úgy mentél valahova, hogy téged hívtak. Így van, nekem ez ismeretlen, ez a casting, meg a pályázat, ez ismeretlen számomra, nem is tudnék létezni ma, azt gondolom, hogyha erre lenne szükségem. Mindenhova invitáltak, hál' Istennek. Sokan úgy gondolják, hogy elsősorban prózai színész vagy, de ugyanúgy az operetben, a musicalben is maximálisan megállod a helyet. Hogy vagy ezekkel? Szereted? Biztonságban érzed magad benne? Vagy hogy érzed magad? Igen. Én azt gondolom, hogy a jóvidéki színész az minden műfajban használható. Jól, kevésbé jól, nagyon jól. Tehát
de minden sok színűnek kell lenni, és ez a szépsége mondjuk egy ilyen fajta színháznak. Művész színház nyilván korlátozottabb ilyen szempontból, az egy úgymond idézőjelben egy ügyű színház, tehát ott valamiért dolgoznak emberek, valami közös dologért, jóval kevesebb darabbal is találkoznak. Tehát itt azért egy 3-4-5 bemutató minden évadban volt a színházban, tehát eléggé sok színű a repertoár. Hát, ha másképp nem lenne, én így is örülök, és hálát adok a teremtőnek. Panaszt fogok tenni, igenis panasz, ez már a sokadik eset. Csendet kérek a folyosón, jobb oldalt hoz nekem, mint megmondtam, ezerszer jobb oldalt, tisztán rólad jobb oldalt, vagy így, és én belőle bűz harag. Profi színészként, vagy a korábban fiatalabb kezdő éveidben is kipróbáltad a filmezést, a videózást valamilyen szinten, aztán később a filmezésbe is intenzívebben, egy komoly szinten belekóstoltál, a Kisvárosban is szerepeltél a sorozatban, aztán a Három testőr Afrikában, a Bújtóféle filmben is ugye megjelentél, de nem volt olyan túl sok ebből. Hogy voltál te a filmezéssel és a színpaddal? Hogy élted meg a kettőt együtt? Én hogy mondjam neked, nagyon sommáson azt tudom mondani, hogy nem szeretek filmezni. Azért nem szeretek, mert megnézem a végeredményt, és mindig elégedetlen vagyok. Tehát a színházban egyrészt nem látom az adott esti produktumot, másrészt meg mindig változatosabb a dolog. Tehát ott ugye egy napi forgatásban 2-3 perc jó esetben annyi forog le, és a helyszínek szerint. Tehát nincs, nagyon nehéz átlátni egy filmet. Nyilván az adottságaim sem alkalmasak rá, tehát ehhez egy nagyon erős egyéniség, egy szuggesztív egyéniség kell, aki abban a pillanatban meg tudja oldani azt a feladatot, ami rám éretett. Én meg ebben nem igazán érzem otthon magam, úgyhogy én nem szerettem filmezni, megmondom őszintén. Tehát meg is mondtam most legutóbb is, amikor hívtak hosszú idő után, hogy én nem igazán szeretek filmezni. Na mindegy, tehát a filmmel ilyen furcsa, ellentmondásos az én viszonyom. Nem baj, sokan vannak, akik. Tolnai Klári például nyilatkozta egyszer, hogy ő nagyon rengeteget filmezett, megcsinálta, mert ugye jó pénzt hozott, de ő nem szeretett. Ő neki a színpad, a színház, és ezzel én is így vagyok. Hasonlítom össze magam természetesen a Tolnai Klárival. Megpróbálom beleélni magam ebbe a helyzetbe, amit te most mondasz, hogy esetleg azért, mert a színpadon van egy teljes egységes folyamat a játéknál, a filmet egységes folyamatában csak a néző látja, és darabokban, részletekben sok-sok talán lehet, hogy idegesítő igen. Szituációt kell átélni, és azért nem annyira iszom. A legvégén látja az ember, amikor már nem lehet rajta változtatni, tudod, és akkor csak dühöng, hogy ezt nem így kellett volna, vagy ezt nem úgy kellett volna mondani, vagy nézni, vagy reagálni. Érdekes dolog. Mondjuk nyilván nálunk eléggé másképp megy a dolog, mint mondjuk Hollywoodban, ahol azért van egy komoly rákészülési idő, ahol megkapják a komplett forgatókönyvet, végigbeszélik, átbeszélik a rendező és az adott művész a dolgokat, és tehát van rá idő. Itt megkapod azt a 4 sort, vagy 4 oldalt, ami éppen egy kisebb epizód szerepnek dukál, és akkor azt így elolvasod, aztán ottan megmondja a rendező, hogy ide menjél, oda menjél, erre forogjál, ennyi. Thank you.
Amikor fiatal egy színész tele van álmokkal, vannak úgynevezett szerep álmai, aztán vagy megvalósul, vagy nem. Most, hogy visszatekintesz, hiszen hát 70 éves vagy, ami egy csodálatos kor, de már az elején mondtam neked, hogy soron kívül abszolút nem látszik rajtad, és ez nem dicséret akar lenni, illetve valamilyen értelemben az. Tehát amikor egészen fiatal, akkor elképzel magán a dolgokat. Te hogy voltál ezzel? Megvalósult, benne van a pakliban, de nem is biztos van, aki úgy gondolja, hogy mindegy, csak játszak, és kipróbáljam magam, egy élettanát játszak. Hogy voltál ezzel? Hát, nevük egy álmodozó típus. Azt gondolom, ebben is iszonyú nagy szerencsém volt. Tehát megtaláltak azok a szerepek, amik nekem valók, amik, tehát az ember álmodozhat magáról, de nagyon sokszor téved. Igazándiból egy külső szem az sokkal reálisabban tudja megítélni, hogy adott szerep az nekem való, vagy nem. És én azt gondolom, hogy ezek a szerepek engem szinte kivétel nélkül megtaláltak. A La Mancha lovagja volt az első olyan, amit a Tetyén játszottunk. Előtte is már én a Nyári Színházban játszottam, meg a megalapításában is tevékenyen részt vettem, még a Bagosi Lacival, meg az Egg Imrével az első egy-két évben, hogy ott megtalált a Szancsó már nagyon korán. Tehát már 73-ban eljátszottam egy Gyurkóféle átiratban a Sancho Panza szerepét, ami nem a musical, hanem egy de zenés játék volt. Aztán utolért 82-3-ba a Tetyén, és az volt az első, amikor úgy éreztem, hogy hát lehet, hogy mégis nekem meg kéne próbálni ezt a profi színházat. Én nem is igazán gondolkodtam ebben hosszú ideig, hiszen mi azt szerettük volna, akkor a Pécsi Központi Amatőr Színpaddal, később az első Pécsi Egyetemi Színpaddal, ami ugye 82-3 környékén indult az Anna utcában, kapott épületet, és ott is remek előadások születtek 10 éven keresztül, hogy mi egy ilyen saját színházat szeretnénk csinálni. De hát aztán majdnem eljutottunk odáig egyébként, kis híja volt, de aztán mégse. És akkor hívott a Lengyel György engem 90-ben, látott néhány előadást az egyetemi színpadon. És akkor mondtam, hogy oké, hadd menjen a dolog. Nagyon érdekes egyébként, hogy a véletlen meg a szerencse. Én eljöttem akkor a Megyei Művelődési Központból, ahol hálózatmódszertani és művészeti osztályvezető voltam. Ugye nagyon szerettem egyébként azt a munkát, remek volt. De már nem töltötték be az én álláshelyemet, tehát a rendszerváltás ugye beütött, és akkor kezdett minden átalakulni, átformálódni. Úgyhogy ez csak egy adalék, egy véletlen, hogy a szerencse ennyi mindenben segíti az embert. És hát akkor ott én 7 évig csak színészkedtem, és akkor utána Simon Pista barátom mondta, hogy hát jó lenne, hogyha ezt a szervezést nem tudnád esetleg a színház mellett. Tehát húztam magam egy darabig, aztán belevágtam, de azt is nagyon szerettem. Valahogy az őskorból vagy a kőkorszakból kellett pont átvinni a színházat a mai digitális korba, abban a 12-3 évben, amíg én azzal ott foglalkoztam, mint a szervezés vezetője. Nagyon érdekes, izgalmas munka volt az is, de közben ment a színház is persze párhuzamosan. Aztán jött a poszt is, úgyhogy sok minden jött, és nekem csak azt kellett mondani, hogy jó, akkor csináljuk. Posztnak az ügyvezetője voltál hány évig? És 5 évig az utolsó, igen. Hát nem az utolsó 5 évben, 10 évig a Jordán Tamás Simon Pista páros vezette a posztot, és akkor hát mikor ők lemondtak és nem vállalták tovább 10-ben, 11-től pedig én 15-ig. Aztán később a Kőhalmi Andrea becsatlakozott, aki nagyon nagy segítségemre volt, és nagyon ritkán szoktam őt megemlíteni, sajnos, mert elfelejtem. Nem azért, mert elfelejtem, hanem mert de tényleg sokat segített. Ez a 2021-22-es évad nagyon gazdag volt számodra is. Sok-sok darabba szerepeltél, az Otthol édes otthonban, a nagymamában, a Könyves Kelemenben, valahol Európában is talán van még egy, ha jól tudom, mert ez csak hát négy most volt. A Primadonnák, ja, amit igen. Most mutattunk be. Még az előbemutató volt csak, illetve házi bemutató, és majd szeptembertől játsszuk, szeptember végétől. Nem megterhelő? Nem sok ez váltani állandóan? Tehát egy évadban ennyi mindent? Nem, én ezt szeretem. Hát mellette mi Kulcskeresőket is játszottunk a harmadik színházal, táj előadásokban ráadásul, mert a Dérényi programba befogadták, és óriási utakat teszünk meg, és nagy sikerrel játszunk mindenhol.
Nem megterhelő, nagyon-nagyon szeretem. Pont most a szerepálmokról jut eszembe. 20 évvel ezelőtt ment körülbelül a Való Európában, a mi színházunkban. És akkor úgy kicsit, ó, mondom, hát ezt én nagyon szerettem volna azért ezt a Simon Pétert eljátszani. Ez nekem való, meg, de hát már nem fogom, mert hát most eljátszottuk, hát én már... És hát csak meg kellett érnem. Életbe kellett maradnom, és utolért, úgyhogy ezt nagyon köszönöm a sorsnak. Ezek a szerepek, például az Otthon Édes Otthonban a Kunó bácsi voltál, nagymamában a Kosta, nyugalmazott evangélikus lelkész, aztán a Vándor a Könyves Kelemenben. Ezek mekkora szerepek számodra? Hát változó, bár hogy érted, hogy mekkora? Tehát, hogy időtartamában ezek nem főszerepek gyakorlatilag, tehát, hogy intenzívre, hát függetlenül Kunó bácsi föl lehet az elejétől a végékben van a színpadon. Igen, tehát színpadon, ott ugye nehéz megítélni. A Vándor szerepe az egy kicsit lájtosabb, mondjuk így fizikai értelemben, miközben a kőművesek irgalmatlanul dolgoznak a színpadon, neki van 2 5 perces jelenete egy dallal. Azt gondolom, hogy ez tényleg öreg embereknek való szerep. A Kosta Sávuel hasonlóan, tehát egy epizód, egy nagy epizód szerep a nagymamában, de azt is nagyon szeretem. A Primadonnákban meg majd meglátja a néző, tehát az is egy viszonylag nagy epizód, de hát ott aztán minden van, a tánctolástól kezdve. Mindegy, meg kell nézni majd ősztől. Néhány éve mentél nyugdíjba, de ezt szinte nem is gondolná róla senki, mert folyamatosan játszol továbbra, és a színészeknél ez különösen nagyon jó dolog, mert azért egy visszavetettség, egy ilyen, hogy pihenjen az ember, az valami tragédia. Tehát attól él igazán a művész, hogyha ugyanúgy csinálhat mindent, jól gondolom? Hát, nagyon jól gondolod, hát most megéltük ezt a dolgot is a karatunkon kívül, mert nem csak én, hanem az egész társulat egy évet, másfél évet gyakorlatilag partvonalon kívül volt és pihent. Én semmit nem csináltam egy évig, és utána jött ez a sűrű évad, ez egy picit így hirtelen jött, de jól esett. Sokkal jobb, mint otthon vakarózni és várni, hogy mikor lehet megint színpadra állni. Tehát megízlelte az ember, hogy milyen az, amikor nem csinál semmit, vagy nem csinálja azt, amit szeretne. Úgyhogy nagyon-nagyon jó dolog. Én azt gondolom, hogy karban tart és életben tart. Nézd, 70 éves az ember, itt fáj, ott fáj, ott fáj, de furcsa módon gyógyszer a színház. Én bemegyek a színpadra, és abban például nem érzek semmit. Hogy a lábam, stb. Mindegy. Tehát gyógyszer nekem. Ezen kívül van-e még szabadidőd, marad-e valamire, egy kis passzív pihenésre, egy kis ejtőzésre, vagy valami kirándulás, hát, utazás? Most egyébként nem nagyon volt ebben az évben, de hát azért nyáron szakítok rá nyilván, meg nagyon hosszúkat már nem nagyon utazunk, de itt határokon belül azért megyünk. A gyerekeimmel járogatok néha, 2 nagy fiam van, hát már felnőtt emberek, és akkor most egy pár éve elkezdtük, hogy elmegyünk így hármasba, egy 3-4 napos kalandozásra, úgyhogy ezt nagyon szeretem, meg akkor tényleg velük vagyok, meg ők is velem. Úgyhogy ez mindenképpen jól esik, meg hát vízpartot szeretek. Van a Dombai tónál egy kis bázikom, oda szoktam járogatni, úszni. Szigetvár, ezt nagyon szeretem. Nem akarok reklámot csinálni a fürdőnek, nehogy túl sokan legyenek. De nagyon kellemes családias hely, úgyhogy nagyon szeretek oda járni. Ott minden van, ami kedvemre való. Vizes ember vagyok, szeretem a vizet. Akkor nagyon jó pihenést kívánok ezekhez a programokhoz, nagyon sok jó szerepet, és akkor szép és jó sikeres új évadkezdést majd ősszel. Reméljük így lesz. Köszönöm. És gratulálunk ugye természetesen a díjhoz még egyszer. Köszönöm, hogy a vendégünk voltál. Kedves nézőink, Önök Stencer Bélát látták, a Pécsi Nemzeti Színház színművészét. Tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!